Sok szeretettel köszöntök mindenkit, aki megjelent ma, azokat is, akikkel a temetőben találkoztunk. Elsősorban szeretettel köszöntöm a Sydney Magyar Konzulátusról megjelent B. Nagy Péter irodavezető konzul urat, Gombár Szeréna konzul és Kenesei Alexandrát, a konzulátus munkatársát. Valamint a magyar szervezeteknek vezetőit, tagjait, cserkészeinket, és Magyarországról is van itt egy kis csapat, a sárospataki ifjak, akik eljöttek ide közénk, és hálás köszönetünk, hogy itt vagytok velünk, és velünk együtt emlékeztek. A mai nap az emlékekkel van tele, és itt talán csak egy sort szeretnék idézni Tóth Jenő Canberrában élt magyar költő szavaiból, aki azt írta, hogy könny értetek, októberek. Valahol az október hónap nekünk a könnyek hónapja, és örülünk, hogy még vannak közöttünk olyanok, akik ennek az eseménynek aktív résztvevői voltak, és a temetőben meg is jelentek, sőt itt is van közöttünk, úgyhogy hálásak vagyunk, hogy még itt vagytok velünk, és emlékeztettek minket arra, hogy a szabadságunknak ára van. És talán csak ennyit szeretnék mondani bevezetőnek, és szeretném felkérni B. Nagy Péter konzul urat, hogy mondja el ünnepi beszédét. Tisztelt ünneplő közönség, kedves barátaink! Az ünnepi beszédem felolvasása előtt fájó kötelességemnek teszek eleget. Bizonyára már sokan értesültek róla a magyar sajtót olvasva, hogy dr. Pótápi Árpád úr, a miniszterelnökség nemzetpolitikai államtitkára, aki sokunk barátja is volt, a múlt héten 57 éves korában elhalálozott. Gyászolja őt szerető családja és tágabb értelembe vett családja, a Kárpát-medencei és diaszpóra magyarság, annak összes szervezetei és mindazok, akik az elmúlt 14 évben megtapasztalhatták segítőkészségét és az összmagyarság ügye iránt érzett végtelen szeretetét. Amikor sokak nevét már elfelejtik, biztos vagyok benne, hogy az övét még mindig nagy betűkkel fogják írni. Kérem, hogy most egy perces néma csendben álljunk fel és emlékezzünk meg róla. Köszönöm szépen. Tisztelt elnök úr, tisztelt elnökasszony, tisztelt alapítványi elnök úr, konzulasszony, tisztelt ünneplő közönség. A hétköznapok egyszerű, csendes, profán józanságában az én, aki csak önmagát akarja, egyedül akar lenni, és minden tudást, örömet magának akar megtartani, megvan és él. Az ünnepen azonban az énnek meg kell halnia. Az ünnepen a hétköznap értelme lepleződik le. Az ember a többi emberrel egy magasabb létben találkozik, és kilép a hétköznapi, az egyéni létezésből. Ez az ünnep a közösség. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Valóban, ahogy Hamvas Béla írja, nincs is más ünnep, csak a közösségé. Az ünnep közösségi létezés, mikor az egyéni érdekek fölé a másik embert, a többi embert helyezzük, mikor egyéni céljaink a közösség javában oldódnak fel. Nemzetünk nagy pillanatai azért váltak ünnepé, azért váltak életté,
mert lényegük mélyén nem az én, hanem a közösség állt. Az emberek tekintetüket nem az egyéni érdek, hanem az igazság felé fordították. Most 1956 ünnepén is az élet egy kiemelt pillanatában állunk. Az ünnep magaslatán pedig e magaslatról körültekintve belátni az egész határt. Látni az utat, ahonnan érkeztünk, amit megtettünk, és már magunk mögött tudunk, és látni az utat, az irányt, a közelebbi célokat, ahova indulni készülünk. Az ünnep lehetőség, hogy számot vessünk azzal, ami elmúlt, hogy magunkkal vigyük a múlt értékeit, hogy okuljunk hibáinkból és mulasztásainkból, és táplálkozzunk örömeiből. Túl ezen pedig ez a körültekintés, ez a számvetés lehetőséget ad arra is, hogy emelt fővel, megtisztult és megpihent lélekkel induljunk a jövő útjai és feladatai felé. Akik úgy gondolják, hogy erkölcsi fölényben vannak a múlttal szemben, azok elmulasztják ezt a körültekintést, az őszinte számvetést, a bátor szembenézést. Nem véletlenül, hiszen szerintük a múlt elmúlt, semmi dolgunk vele. Szép volt, de inkább csúnya. Voltak sikereink, de nekünk magyaroknak inkább kudarcaink a jelentősek. Különben is mindennek, mint a barikádnak két oldala van, hangoztatják. 1956-nak is. És még ma is vannak, akik a másik oldalon sorakoznak fel. Számunkra a múltunk, a történelmünk nem porladozó, kidobásra érett lomhalmaz, amelyről az ilyen és ehhez hasonló évfordulók alkalmával lefújjuk a port, hogy díszes külsőségek közepette megtörjük fel a hétköznapok unalmas szürkeségét. A mi felfogásunk szerint a nemzetet sem csupán a most élők alkotják, hanem a valaha éltek és a majdan megszületők is. Így a múlt, a jelen és a jövő egyszerre van most jelen. Bennünk, gondolatainkban, tetteinkban, indítékainkban és céljainkban. Hogy is mondta gróf Széchenyi István? A népek leginkább olyankor mutatják ki karakterüket, amikor azon a ponton állnak, hogy szabadságukat elveszítsék, vagy nemrég vesztették el és vissza akarják nyerni. Mi magyarok 1956. október 23-án szinte varázsütésre álltunk talpra, hogy nemrég elveszített szabadságunkat visszaszerezzük. Ráébredtünk, hogy szabadságunkat csak közösen együtt tudjuk megélni. Nem álltunk meg félúton, nem fogadtuk el a hruscsovi alkuk világát, nem fogadtuk el a jugoszláv mintájú szocializmust, hanem valódi szabadságot és függetlenséget, valódi nemzeti önrendelkezést akartunk. Csupán néhány óra alatt megbukott a kommunizmus, néhány nap alatt megalakult a nemzetőrség, a munkástanácsok, újraélettek a pártok, felállt a demokratikus kormány, kiléptünk a Varsói Szerződésből. Csupán egy hét alatt a Szovjetunió egyik tartományából újra valódi nemzeti közösség, önálló állam lettünk. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Ahogy Vörös Sándor örökbecsű bölcsessége fogalmaz, alattad a föld, fölötted az ég, benned a létra. Ez a belső morális parancs volt az, ami történelmi léptékűvé tette az 56-os forradalom résztvevőinek tettét, szembeszálltak a gonosz birodalmával, mert igazságérzetük ezt diktálta. Szembenéztek a túlerőben lévő harckocsikkal, mert hazaszeretetüket nem robbantotta meg a legbrutálisabb fenyegetés sem. Felnőttek ahhoz a pillanathoz, ami egy nemzet történelmében ritkán adatik meg. Nekünk magyaroknak úgy adódott, hogy mikor nemzeti egységet kell teremtenünk, mikor meg kellett mutatnunk, bármilyen sötét és gyilkos elnyomó rendszerben élünk is, ha kell, életünk árán fogunk össze a nekünk járó szabadságért. Ezek azok a pillanatok, amik kézzelfogható, tapintható valósággá alakítják azt, amiről mostanában is oly erőszeretettel beszélnek, a nemzeti egység. Mert a nemzeti egység azokból a tenni akaró emberekből áll össze, akik nem várnak sem ünnepélyes bejelentésekre, sem látványos külsőségek közepette megrendezett,
a felszín alatt áporodott, régi hatalmi trükköket rejtő ócska színjátékokra. A valódi nemzeti egység ösztönös, a mindannyiunkban meglévő természetes igazságérzetből és szabadságszeretetből táplálkozik. Nincs benne semmi számító és mesterkélt. Csak ez a legelemibb összetartozás képes megismételhetetlen cselekedeteket teremteni, a politika csak ennek figyelembe vételével mondhatja azt, a legnemesebb nemzeti célokért küzd. 1956. októberében egyik pillanatra a másikra megteremtődött ez a szövetség. Csak a hatalmát birtokló kommunisták nem ismerték fel, hogy az általuk felakasztott Rajk László újratemetésének megrendezett, együttérző bűnbánata átlátszó. Hiába minden manír, szinte átsüt rajta a saját hatalmukat kicsinyesen féltő, önkényurak felelősségre vonástól való rettegése. 56 hőseinek lett volna mitől félniük, mégsem hátráltak meg. A világ legkegyetlenebb irgalmat még csak hírből sem ismerő szuperhatalmával szembefordulva, saját hazájukért haltak meg bátran. Márai Sándor hazaszeretetről írt sorai, mintha róluk szólnának. Aki az államot szereti, egy érdeket szeret. Aki a hazát szereti, egy végzetet szeret. Az ő végzetük november 4-e volt. Személyes sorsuk egybefonódott Magyarország keleti rabságba kényszerítésével, annak minden ma is érezhető következményével. Mégis a magyar nemzet történelmének ez a nagyszerű egységélménye a maga tragikumával egyszerre felemelő is. Ez a kettősség hatja át minden 56-os megemlékezésünket, de ugyanezt érezzük, amikor október 6-án fejet hajtunk az aradi vértanúk mártíromsága előtt. Forradalmaink semmit nem vesztettek értékükből, csak azért, mert eltaposták őket, vezetőiket pedig kivégezték. Épp ellenkezőleg megerősítettek minket abban a hitünkben, hogy közös múltunk igenis kötelez bennünket arra, hogy felismerjük, mikor állhatunk a nemzet egysége ügyének szolgálatába. Ez vezetett minket arra, hogy 1989-ben megadtuk 56 mártírjainak azt, ami nekik oly régóta járt. A sírjaik előtti néma, tiszteletteljes főhajtást, a méltó megbecsülést és a nevükben kivívott rendszerváltást, a szabad, független Magyarországot, és mindebben az ő évtizedeken át elhazudott küzdelmük megkésett elismerését. Kedves barátaim, vannak pillanatok egy nemzet életében, mikor sikerül nemzeti egységet kovácsolnunk. Ezt érezték forradalmáraink 68 évvel ezelőtt. Ezért övék minden megbecsülésünk. Az ő erényeik adják számunkra a mércét, mi azóta is ahhoz a tragikus összefogáshoz próbáljuk mérni tetteinket, amit akkor ők a Szovjetunió halálos szorítása ellenére is életre tudtak hívni. Tettük örök példamutatásul szolgál minden szabadság és hazaszerető nép számára. Egyszer-mint arra hívja föl a felelős magyar kormány figyelmét is, hogy cselekedetei eszerint méretnek meg. Köszönöm szépen a figyelmüket! Köszönjük szépen Ménágy Péter irodavezető konzul úrnak a gyönyörű beszédét. És 1956-ban rengeteg vers született, és szerencsére később is mindarról, ami történt, akár lehetett, akár nem. Ezek közül most egyet Örtlő Erika tolmácsolásában hallgatunk meg. Szentkúti Ferenc, hősköltemény egy pesti sráctól. Te, napközben nevelkedett apró kamasz, te, akinek élete
mindössze csak 15 sivár tavasz. De kibe már az ABC-vel tömték az ideológiát. A szovjet tankok vadtüzében zengted a szabadság dalát. A tankok acélzáporában sem remegett gyenge kezed. Bátran markoltad meg a géppisztolyt, és szórtad rájuk a tüzet. Kicsit szíved tán összerezzent, de lábad bátran szaladt. Kezedből nyugodt, biztos ívben repült a benzines palack. Te pesti srác, te hősök hőse, ontottad drága véredet, s aki vívott szent szabadságban, megkaptad érte béredet. Te kicsin bajtárs, esküszünk, hogy megvédjük ezt a drága vért. Mert nem lehet, hogy kicsin szíved hiába ontott annyi vért. Te pesti srác, te napköziben nevelkedett apró kamasz. Te, akinek élete mindössze 15 sivár tavasz. Téged, ki ezt a drága élted hazádért, így adtad oda. Amíg magyar él a földön, nem felejtünk el soha. Személyes emlékek következnek Boldizs András előadásában. Mielőtt bármit is szólnék, szeretném megköszönni mindnyájunk nevében Ilosvai Gusztáv dekorációját a színpadon 1956-ról, amit minden egyes évben megtesz, de sajnos most ez nem látható, mert jelenleg a vetítővászon takarja. És éppen ezért, Guszti, engedd meg, hogy neked átadjak egy olyan 56-ról szóló könyvet Hűr Lajos tollából, amely a nyíregyházi és a debreceni záhonyi eseményekről szól, úgy, hogy őt üldözték, meghurcolták, és tudom, hogy Nyíregyházon neked van rokonságod is. Úgyhogy ezt a könyvet szeretném neked átadni. Nagy szívesen. Örülök neki. Jó napot kívánok! Tisztelt emlékező közönség, hölgyeim és uraim, kedves meghívott vendégeink, a magyar konzulátus képviselői, de megszülömböztetett szeretettel köszöntöm a velünk emlékező, még élő 1956-os szabadságharcosainkat, akik jelenleg még itt vannak közöttünk. A mai megemlékező beszédemet unokabátyám Boldizs püspök tiszteletére ajánlom. Ő Eperjes püspöke volt. Eperjes az Alföldön Szarvas és Orosháza között fél úton található. Boldizs püspököt kommunista hatalom Kistarcsán végezte ki paptársaival.
Lengyelországban, Krakóban az Isteni Irgalmasság kolostorában, altemplomban van a Szent István kápolna. A kápolna baloldali falán a lengyel szentek és lengyel mártírok. A jobboldali falán a magyar szentek és magyar mártírok színes mozaik képei láthatók. Itt van Voldis püspök mozaik képe is. Puskás László görög katolikus pap alkotásai. A múltat nem lehet tőlünk elvenni, de az csak akkor a miénk, ha ismerjük. Írta le Nemeskörti István. Engedjék meg, hogy elmondjam szívemből, én hogyan ismerem 1956 forradalmat, szabadságharcát. 1945 után Rákosi és elvtársai immár a megszálló szovjet hadsereg fegyvereire támaszkodva rontottak nemzetünkre. Ávéháztak, deportáltak, recskeztek, kistagcsáztak, ütöttek, vertek, öltek. Az önálló magyar államiság megszűnt a Vörösmocsárban, és akkor 1956. október 23-án megtörtént a csoda. A magyarok felálltak, egymásba karoltak, és mentek. A Bem szoborhoz mentek. Szolidaritásban a lengyel testvéreinkkel, mert Wenger Polák, dva bratanki, ido pitki, ido sklanki, lengyel-magyar, két jó barát együtt harcol, és issza borát. Erről a felvonulásról versében Kis Dénes így emlékezett. Döntsd el, magyar, mondd ki a szót. Itt visszalépni nem lehet. Az ifjúság acélszíve a forróságtól megreped. Döntsd el, magyar, döntsd el, diák, s vonjuk láncá kezünk. Döntsd el, ki élsz honnan. Velünk össze, vagy ellenünk. Csillagóra. Mondták a költők, Jean Cocteau, francia költő, 1956 őszén így üdvözölte a magyart. Drága magyarok, csillagok az égétestek között. Albert Camus, francia író, 1957. október 23-án így írt a csodás napról, 1956. október 23-áról. Magyarok, nyomorúságuk, láncaik és száműzöttségük ellenére király örökséget hagytak ránk, melyet ki kell érdemelnünk, a szabadságot, melyet ők nem nyertek el, de egyetlen nap alatt visszaadtak nekünk. Milyen volt a forradalom? Megmondom. Tiszta, mint a hegyi forrás víze, mint a magyarok szeplőtelen nagyasszonya Szűz Mária, nem törték fel a dohányboltokat, nem nyúltak az utcasarkon kosarakba gyűjtött pénzért, amit a temetésre és segélyre gyűjtöttek. Nem rabolták ki a kitört üvegű kirakatokat sem. Aztán leverték a szabadságharcot. 1956-os forradalom és szabadságharc leverése az 1849-es recept szerint történt, de volt ám egy döntő különbség. 1849-ben osztrákok kérték az orosz haderő segítségét a magyarok ellen. Ez egy idegen megszálló hatalom döntése volt. 1956-ban viszont magyarok kérték a szovjet haderő segítségét a magyarok ellen. Ez, hölgyeim és uraim, szintiszta hazaárulás volt. Nemzetellenes hajasság, és jött a megtorlás.
Kádár apró dögei rontottak a legyengült nemzetre, szovjet tankok által térdre kényszerített nemzetre. Kivégezték a korábbi magyar miniszterelnököt, aztán gyorsan megöltek még sok száz magyar, akik ellentmondtak a kommunista doktrínának. Az áldozatok száma 20 000 felett van, az elmenekültek száma pedig vagy 220 000. Mi magyarok sohasem feledjük el, hogy Magyarország miniszterelnöke 1956. november elején a rádióban bejelentette: Magyarország semleges, és Magyarország kilép a Varsói Szerződésből. Mi magyarok sohasem feledjük el, hogy Kádár úgy is védett a magyar nemzeti függetlenség doktrínája ellen, hogy visszahívta a kivonuló félben lévő szovjet hadsereg tankjait, és azokkal saját népére lövetett. Mi magyarok sohasem feledjük el a csehszlovák hadsereg akcióját 1956. novemberében a Bakonyban, ahol levadázták a nyugat felé menekülő szabadságharcosainkat. Mi magyarok sohasem feledjük el, hogy az 1956-os Melbourne-i olimpiára Hollandia, Spanyolország és Svájc sportolói nem mentek el. Életük legszebb álmát adták oda, egy számukra talán alig ismert ország szabadságáért, Magyarország lerohanásáért tiltakozva. Mi magyarok sohasem feledjük el, hogy katonai segítséget 1956. októberében csak egyetlen egy ország akart adni, Spanyolország. A két elit ejtőernyős ezredét beriadóztatta. A nyugatnémetekkel meg is egyeztek, hogy majd ott költik fel a gépeket Magyarország felé. Igen ám, de a szabadság és a szabad világ rettenthetetlen bajnoka és irányt mutató világító tornya Amerika elnöke. Azonnali katonai megszállással fenyegette meg Frankót. Így a katonai segítség hamvába dőlt. De az 1956-os tragédia során a magyarság erkölcsének felmelkedett fel a csillagok. 1956-ban a magyarság hatalmas szeget ütött a kommunizmus koporsójába. Éljen a magyar, mondta Ronald Reagan is, az Egyesült Államok elnöke, aki 1988-ban így összegez: sohasem fogunk megfeledkezni azokról a bátor férfiakról és asszonyokról, akik az esélyek lehetetlensége ellenére félelem nélkül néztek szembe a halállal, így téve tanúbizonyságot a szabadság és a nemzeti önrendelkezés iránti szeretetükről. De van ám ennél még frissebb is. Vladivostokban 2023. szeptemberében megtartották a Keleti Gazdasági Fórum ülését. Egy riporter rákérdezése után Putyin így válaszolt: Oroszország a szovjet korszakban gyarmatosítóként viselkedett, amikor csapatokat, tankokat vezényelt a magyar főváros ellen. Kifejtette, hogy ez akkor 1956-ban politikai hiba volt. Na, erre mondja a magyar: eső után köpönyeg. De voltán nekünk egy 2006. október 23 is. A Kossuth tér körbekordonozva. A Balaton őszöli beszéd miatt ellehetetlenült szoci kormány hetek óta azon erőlködött, hogy kitörjön végre az állam által támogatott forradalom, amit aztán majd ők jól levernek. Körbe kordonozott Kossuth téren délelőtt 50 állam és kormányfő ünnepel, a kordonok között a semmiben. Délután ugyanitt ünnepi műsor.
Kulka János szaval egy lélegzsincsötéren. De a tévé közvetíti a semmit. A város meg forrong, ide-oda terelgetik a tömeget, titokzatos alakok által felbérelt bűnözők gyújtogatnak. Kormányzás helyett kormányzati provokáció történt, ez világos. A kockakövek előzékenyen oda készítve, az emlékműton kis benzinnel feltöltve. A posztkommunista elit meg akarja mutatni az erejét a szemét magyarjainak. A másként gondolkodó magyaroknak, a békésen emlékező magyaroknak, az akkori miniszterelnök és a főkapitány vezénylik a parádét. Szinte hihetetlen, de megtörtént. 2006. október 23-án az 1956-os forradalom és szabadságharc 50. évfordulóján a posztkommunista elit újra rárontott a saját nemzetére. Lovasrohan, szemkilövés, tank, csattogó gumipatok, lyukaszászlótépés és vízágyús vízkereszt, vagy amit akartok. Ez végzetes lett a magyar baloldal számára. A magyar nép a 2010-es választásokon megszüntette azt a politikai változgazdaságot, amelynek egyik szereplője a posztkommunista nomenklatúra volt. A mai kétharmados parlamenti hatalom 2006. október 23-án született a Pesti utcán. Nincs szükség a parlamentben olyan hatalomra, amelynek rendre fontosabb a külföld, mint a belföld. Kívánjuk, hogy a magyar posztkommunista baloldal helyén egy új baloldal politika keletkezzék, mely leszámol múltjával, a brüsszeli árulkodásaival, bocsánatot kér a magyar néptől elődei bűneiért, és nem fogadja el a soros-sörös Júdás dollárokat, de elfogadja a magyar jövő jelszavát. Isten, haza, család. De addig is, amíg ez megtörténik, emlékezzünk méltósággal az 1956-os forradalmi és szabadságharc évfordulóira. 1956. november 4-e után 10 évesen Petőfi Sándor halhatatlan sorait szavaltuk körbeállva, könnyes szemmel egymás kezét fogva tanítónéninkkel az osztályban. Sok az orosz, nagy a száma. Mi haszna? Több lesz ott a magyar? Talán 100 is jut egy oroszra. És honnan kevesebben, mint azok? Hála Isten, minket hív úgy a világ, hogy magyarok. Aztán egy pápai diák fejezze be mondani valóját latinul. Fidelissimus ad mortem. Leghívebben, mint halálig. Köszönöm, hogy meghallgattak. Köszönjük szépen Boldizs Andrásnak, és most Gáspár András szeretnénk ide kérni. Ő egy gyönyörű verset fog elmondani az 56-os eseményekről. Zasóránt novemberben. A Farkasréti temetőben 1000 és 1000 gyertya lobogó fényénél. Novemberben szürkék az utcák. Novemberben szürkék az emberek. Novemberben Budán és Pesten nevetni nem lehet. Novemberben a Farkasréten halottak napi misecsend fogad. Novemberben fehér virággal fedik a sírokat.
Novemberben égnek a gyertyák, kicsinyek, teltek, véznák és nagyok. Novemberben földig hajolnak a sötét kalapok. Novemberben géppuskák szóltak, tankok tapostak, a föld remegett. Novemberben gyilkoltak, öltek. November temetett. Novemberben itt esküdszegtek, gyaláztak törvényt, tiportak jogot. Novemberrel, vörössel, vérrel a mágia lobogott. Novemberben erőszak vágott, gumibot tépett, börtön kacagott. Novemberben a homlokunkra égettek csillagot. Novemberben sírnak az utcák. Novemberben sírnak az emberek. Novemberben könnyek köszöntik az elesetteket. Novemberben béke van, és temető, fejfa, virág és kereszt. Novemberben az álmodó rög itt tart, és nem ereszt. Novemberben öklök szorulnak, és felbizseregnek a tenyerek. Novemberben élők a holtak. November fenyeget. Különös dolog a történelem, ezt amit élem, addig jelen. Ott van veled, ahogy velem, csak később lesz volt. A volt régi tanulság. A jelen, ami múlt. A jövő, amihez nincs közöm. Ha meghalok érte, ahogy az a harcos remélte, aki rám hagyta örökül a szabadságot. Te pedig megnézed egy műsorban, őszít szép ruhában sorban, még mi Istennél vagyunk holtan, vagy szétszórtan valahol a világban, kitépve a hazából, de remélve, hogy áldozatunk nem múlik el nyomtalan. Hogy nem hazudtolják meg, amit tettünk, amik lettünk. Hogy hősök vagyunk, nem gazemberek. Hogy hősök vagyunk, nem gazemberek. Hogy az igazság nem lesz gazság. Hogy a gazság nem lesz igazság. Hogy így került a magyar külföldre, mert hullott a vére a földre, mert elvették az elviét és az álmait. És ma az áll róla itt, hogy magyar származású osztrák. A legtöbben itt születünk, a nyelvünk, a vérünk, a nemzetünk. Nem mi, de a történelem választotta, keverte, osztotta, szorozta sorsunk lapjait. És ma itt, ahol hősökre emlékezünk, a legtöbb már nem a mi emlékünk, de olyan szál, ami az óceán hullámai fölött, 16 000 mérföldön át, adja meg ma is az okát, hogy nem tagadjuk meg, kik vagyunk. Magyar szavunk ma is, itt is épp oly tiszta, még a tőrük is, még a hallud is, hogy a ritmusa már idegen. Igen, már nem az anyanyelvünk, de a anyánk nyelve, aki könnyeket nyelve őrizte meg nekünk. Hisz olyan népből származunk, akik 1956-ban csodát tettek, mégis gazemberek lettek, menekültek, kidakadottak és akasztottak. Mint ha mi lennénk, csak annyi idősek voltak, tankok éltek és borultak kamasz kezeik miatt, szobrók is rendszereként inoktak, mint megrázta magát a magyar, és megmutatta, ha egyet akar, ha összefog, nem ismer lehetetlen. Ha itthonról hazafelé nézünk, az idő az egyetlen reményünk és veszünk. Segítsetek, hogy a béke legyen az emlékek menedéke. Emlékezzetek velünk! Győztünk, győztünk, tavasz lett
nem vigyázz, ki rossz, gonosz, a felhők éppen oszlanak, és egyszer tiszta lesz az ég, és nem kérdez miért. Mert nem egy csillag, hanem az ég, lehetne a cél. Mert csak ez a perc, ez a pillanat, ami visszaadhatja arcodat. Győztünk, győztünk, az lett az őszünk. Győztünk, győztünk, győzelem megőrzünk. Szeretnék önnel szót érteni. Anyanyelvünkön, magyarul. Ön most a kormány élén székel. Kádár, miniszterelnök úr! Fűtött szobában, bársonyszéken, könnyen áthúzhat egy telet, főként, ha szovjet elbarátok szelik önnek a kenyeret. Kenyeret, ha áld a gazda, mondhatnám olcsó szolgabér. De kérdezem én, ki felel majd a vérbe tiport holnapért? Mit mondanak majd a történészek? Október volt, és jön a tél, és ön eladta népe reményét néhány megkapott rubelért? Ön eladta a nép reményét, Kádár miniszterelnök úr. Sok szolgarendszer megbukott már, s önekről nem tanul! Ön csak szaval a szabadságról, miközben tankok közt lapul. Eljön az idő, és felelni fog! Kádár miniszterelnök úr! Mennyből az angyal, menj sietve az üszkös, fagyos Budapestre, oda, ahol az orosz tankok között hallgatnak a harangok, ahol nem csillog a karácsony, nincsen aranydió a fákon, nincs más, csak fagy, tidergés, éjség. Mondd el nekik úgy, hogy megértsék, szólj hangosan az éjszakából, angyal, vigyél hírt a csodáról. Egyre többen kérdik, hebeg
élet elevent elvett. A csodát most is ők vigyázzák. Ki vagy te? Szabó Gyula. Mondom, ki vagy te? Szabó Gyula, diakónus. Ki vagy te? Egy megfélemlített családapa. Ki vagy te? Ki vagy te most? 3/3-as ügynök. Fedőnevem Kádár.
Ti együtt éltek a történelemmel. Ma is zajlik. Ma is emel és elejt hőst és embert. Bombák vannak a földben, golyónyomok a falakon. Mi vagyunk a föld, és a rajtunk épült falak repedései is. Hiszen mi már máshol vagyunk otthon, de hazaparancsol minden október, idegenbe szakad az ember, de az ősz hív minden évben, hogy emlékben, szívben, vagy legalább gondolatban meghajtsuk fejünk, és hálásak legyünk eredeti nemzetünk hőseinek. És hogy minek? Miért? Az otthontól ennyire messze miért keres egy diák? Egy fiatal? Hogy a vére hova köti? Mert a nemzetközi hatalmas porondon mégiscsak egyediek vagyunk. Mint 50-60 volt egy szavunk. Egy kiáltás, ami felért az égig. És együtt csináltuk végig. Különös dolog a történelem, mert amíg élet, addig jelen. Ott van veled, ahogy velem, csak később lesz múlt, a volt, régi tanulsága jelen, ami múlt. A porba sosem múlt remény, hogy áldozatunk nem múlik el nyomtalan, hogy nem hazudtolják meg, amit tettünk, amik lettünk, hogy hősök vagyunk, nem gazemberek. Hogy hősök vagyunk, nem gazemberek. Mert hősök vagyunk, nem gazemberek. És mindenkinek szeretném megköszönni, aki beleállt ebbe a műsorba, mert ebben azért nem kevés munka van, és a legkisebb, neki is külön hadd köszönjük. Köszönjük ezt a csodálatos elnézést. És köszönjük Gala megyi Editnek, aki ezt a darabot megírta, megrendezte, összeszedte a szereplőket, próbált velük, és
úgy érzem, hogy egy csodálatos élményben volt részünk. Köszönöm szépen!